Miközben a vállalkozások nagy része a koronavírus járvány miatt elesett bevételeitől, és a települések is működési problémákra panaszkodnak a felére csökkentett iparűzési adó miatt, a kamarai tagdíjat továbbra is változatlan összegben fizetni kell. A Magyar Kereskedelmi és Iparkamara elnöke az RTL-nek adott korábbi interjújában a működési kiadásokkal indokolta, hogy miért nem engednek ebből. Szerintem csak tavaly legalább 500 milliárdot kialkuttunk a gazdaság számára ezeken a területeken. Ehhez viszont a kamarát fent kell tartani, ehhez bért kell fizetni, ehhez működni kell. A hvg.hu internetes portál közérdekű adatigényléssel kikérte a 2 millió forint feletti kiadások listáját. Ebből kiderül, hogy nem csak bérre költöttek tavaly, hanem 18,5 millió forint ment el például São Paulo-i repülőjegyekre, 60 milliót költöttek mentális felkészítő tanfolyamokra, több mint 32 millió forintot infografikákra és 327 millió forintot médiakampányokra. De a közvetlen működésük sem olcsó, mert itt a bankcenterben az ország egyik legdrágább irodaházában bérelnek évi 162 millió forintért irodákat, és a mélygarázsban a két állandó parkolóhelyre is évi 2 milliót fizetnek az irodaház tarifái alapján. Szél Bernadett, Hadházi Ákos és Szabó Szabolcs független képviselők közösen nyújtottak be törvényjavaslatot, amellyel eltörölték volna a kamarai díjakat, de ezt két hete a gazdasági bizottságban a kormánypárti képviselők leszavazták. Szél Bernadett szerint most ők is láthatják, hogy mire költi a pénzt a kamara. Számomra még békeidőszakban is nagyon visszatetsző lenne az, hogy egy elméletileg érdekképviseleti szerv ilyen módon szórja a pénzt, gyakorlatilag saját luxusra és olyan utazásokra, irodákra, amik nagyon messze vannak attól a színvonaltól, amit azok a vállalkozók élnek most át a pandémia közepén. De hát ez a lényeg, hogy most itt vagyunk egy világjárvány elős közepén, és azt gondolom, hogy teljes mértékben elfogadhatatlan az, ahogy Parag László jelenleg ezt a kamarát vezeti. Kerestük a kifizetési listán szereplő cégek vezetőit, volt akivel sikerült is beszélnünk, de interjút ő sem akart adni. Kerestük a kormányt is, hogy szerintük indokoltak-e a kamara költései, de adásunkig nem kaptunk választ.